Sziasztok srácok! Ebben a videóban meg fogom mutatni nektek, hogyan jöhetek FPS-t CSGO-ban vagy bármely másik játékban. Fontos tudni, hogy a processzorotok ne egymagos legyen, hanem többmagos. Ehhez csak le kell tölteni egy CPU Control nevű alkalmazást, linket rakok majd a leírásba. Miután letöltöttétek és felraktátok, azután egy ilyet fogtok látni. Itt megkeresitek a CSGO.exe-t. Nekem most úgy 35-40 FPS között mozog a FPS értékem. Itt rámegyünk a CPU Control-ra, megkeressük a CSGO.exe-t. Itt rámegyünk, hogy a CPUs. Nekem most ugye 3 magas processzorom van. Akinek 4 az, vagy több, az be tudja pipálni a 4-et. Így visszamegyünk, és már egybe is látjuk, hogy már 100 FPS-ünk van. Ha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot és egy feliratkozást.